amilyen szeretnél. Egyébként be vagyok fekedve. Oké. Tudomásom. Nem jöttem jelmezben, nem is megyek hosszan, csak azért, mert nem áll előttünk kombilata. Nem ülök bele, mert nem érzem az egészet, én már nem értem. Az emberek beöltöznek mindennek, komolyan olyan az egész, mindenki baszol, kitegynek. Nem értem, hogy még hagytok ilyenek, olyan szép az élet nálunk így berek. Zenélünk, éppen lépünk, és hát mindenhol senkitől sem félünk, mert hát bennünk van a zene, de úgy látszik a hangomat már megetne a fene. De azért még nyomom tovább, ide nem tudom ennek az egésznek az okát. Hogy kerültem ide, a csávót nem ismerem, hogy kerültem ide, édes jó Isten. Nem tudom, de jó így, komolyan én hozom a füledbe a gyógyit. Van nálam minden, neotitrán is úgy látom, kértek tőletek, hiszen nem sajnálom. Gyerekek, tényleg olyan szép az élet, olyan szépek a modellek, na meg a képek. Hogyha csinálsz rólam is, írok olyan zenét, hogy az nem lesz hamis. Komolyan mondom, olyan jó itt olyan, meg kéne inni még valamit. Nem a piramida, nem ittam én, szerintem egy kicsit lehet, hogy be leszek majd rúgva, de nem ez határoz meg, ez mindenki tudja. Tényleg, engem nem ismertek, nem ismer, csak legyetek szépek és énekeljenek tovább. Annyira szeretem az életem, tényleg élvezem, mint a képeken, olyan szép minden. Lehet, hogy tényleg nem létezik